Sziasztok! Én Dalma vagyok. Én meg Nuno, és ez egy BFF tag. Nem volt ez NES vagy NES. Jó, mindegy, kezdjük. Szóval a lényege az, hogy összeírtunk 4 kérdést, és bocsánat, 5-öt, és az a lényeg, hogy szóval írtunk kérdéseket, és van rá megadva 3 válasz, és a másikunknak ki kell találni, hogy a 3-ból melyik a helyes válasz, és ha nem találja ki a másik, akkor az... Rajzol a másik arcára. De még ne! Nem kell! De! Na, Jó, mindegy, kezdjük. akkor az első kérdés. Szóval, te kérdezel alól. Vagy kőpapírról, vagy nem csak aki veszt, az kérdez? Igen. Kőpapírolló. Mi? Az mi akar? Ez mi akar lenni? Kezdjük, így csináltam, így. Na, újra. Kőpapírolló. Fogunk kezdeni. Kőpapírolló. Te veszettél. Nem, újra visszavágót kérek, mert ez nem jó. Na, szóval. Kőpapírolló. Te vesztettél most is. Na, nem kérdez visszavágót, te kérdezel. Na, szóval. Ó, rózsaszín pólóba vagyunk, észrevetted? De én rövid Én nem. Pillanat, és visszajövünk. Átöltöztünk! Basszus, lekésztem. Na, mindegy. Anémia, övé sajad. Ez én meg ő, vagy ez én, ez ő. És Ez Nomo, ez meg én. ez még a másodikosban volt. Ezt a anyukámtól kaptam szülinapomra, és neki is csináltam. És én karácsonyra kaptam, ő szülinapjára kapta, én meg karácsonyra. Igen, kicsit olyan, hát nagy. Szóval Hát igen, de gyere már. Na, szóval folytatjuk. a kérdéseket. Szóval, Én jövök. ja, jó. Nem, Nem! Akkor Nono kérdez. igen. Szóval, kicsit kezel. Jövünk. Akkor következő kérdésem. Várj, egy kicsit közelebb jövök. Úgy már nem látszó. De! Behajolok. Jó, én. De amúgy hagyjuk már egy kicsit. Így jó. Na. Kb. Akkor én kérdezem. De a kérdésem az, hogy hány évesen voltam bárányülős? 3, 5 vagy 7? 5. 3. De ilyenről nem is mondtál nekem. Ja, akkor ez nem ért. De akkor... Ja, akkor kérdezek újat. Addig kitalálom. Szóval most Én kérdezek. már nem tudom a kérdést. Szóval, hogy törtem el a lábam? Biciklivel, beleestem egy gödörbe, vagy pedig csak elestem. Beleestél egy gödörbe. De én rajzolni akarok. Pillanat. Szóval megvan a kérdésem. Melyik a kedvenc Melyik a kedvenc tantárgyam? Magyar, környezet vagy matek? Könnyű. Hát biztos nem a matek. Köri. Magyar. De várjál, mit rajzolsz? Nem mondom el. No, csak nem! Majd meglátod, na! Várjál, közben, várjál! Mit csinált, hogy így lássál? De ne, Léci. te ne nézd. De nem nézem. Várjál. Ne nézd. Nem nézem. Boti. Itt van Boti, ugye? Nem baj. Ez egy cica. Nem már! Ez nem érvényes!
Te köcsög vagy. Ja, ez a macska már. De szép az ég. Utállak, Nano. Én most direkt nem fogom mutatni a kamerában. Tök szexi. Itt kijönne a pubu, és a szép. Na, szóval, Várj. most te kérdezel. No. Na, szóval. Itt vagyunk. Hé! Nem iszunk! Jó, jó. Nyos vagyunk! Nem iszunk. Hey! Te fasz! So szeri. Jelentsettem magam. Köszönhettem. Na, te kérdezel. Szóval, hogy... De... No, utállak. Jó, ezzel már megkeserüled. Ki fogom emelni a pattanásait. Nézzétek meg! Lepke himlője van. Hát nem pattanás, te hülye, valami kiütés. Ja, igen, mert jaj, beteg, és most péntek van, és jöttek értem, és együtt jöttünk haza, és... Ja. Szóval akkor kérdez. Hogy így. Ragd a rózsát. És középre, hogy jól lát, legalább nincs pufruja. Így jó. Fújasz el! Na, kérdezzél már! Na, szóval, hány éves a kutyám? 3. Kérdezz, szóval. A 3, B 5, C 6. 3. Nem, 5. Mindenhol. Ne gyere csak ide! De ugyanezt nem lehet rajzolni. Jó, de fordítsd oda a kamerát, ahogy én csináltam. De ne nézz, te se. Csukd a szemed. Mit rajzoljak? Nem tudom, várjál. Szerintem tudom, mit fogsz. Na mit? Nem tudom, na, rajzold. Tudtam. Mindegy. Így is csúnya vagy. Mármint az a lényeg. Hogy... Mit a fasz fejed? Na, várjál, így jól nézel ki. Na, nem. Túl szép. Várjál. Jó, elég, de nem tudom lemosni. Ja, és ez? Na, hát, akkor... Na, várjátok. Na, még egy lesz, amit én mondok neki. Na, Remélem, nem hallottam. 3 éves koromban hol voltam? A. Balaton. B. Várjátok. A. Balaton. B. Olaszország. A. És C. Pedig itthon. Na, Hát itthon. nem, Balaton. Te eljutottál oda? Nem. Várjátok, mi? Ne jön bubu. Ez a lázas. Na, barnával rajzol most. Na, Ne. Várjál. de várjál, Most ezt nézem. De ne légy csinál most csak így, és ne nézd. Léci, na. De nem már. De légy ezt ne nézd most. Fordj ide a kör.
húzod. Majd meglátod. Tudom. Na, mondd el. Na, kukolj. Ne, elkerüldöd. Na. Léci, ne! Nézd meg! De legalább ők lássák. Jó, de te ne... De ne, most nem látja. Nem mindegy. Na. Nem már. Nem kaptad chipset. Nem is kell. Utálom a sajtot. Fuck! De nem már. Yeah. Csinálsz. Na, mondd el. Nem! Meglát. Léci, ne nézd meg, mindjárt kész. Mit hallott? Fuss! Hova fussra? Kész! Nem látod? Várj, ne. Ez tök jó lett. Tök jó egy szarkapat. És bűzölögnek kerül a legy. Az a pont az légy.